Nézzük meg, hogy ezek közül a miniszterelnökök közül melyiküknek éli túl a kocsia ezt az ugratót. Orbán, adócsaló Viktor. Porsche 911 a magyarok pénze. Gyurcsány Ferenc, Audi R8, az asszonykergető. Márki-Zay Péter. BMW M4, a bömös. Karácsony Gergely. Corvette C8. Magyar Péter. Lamborghini Huracán, melynek segge odavág. Írjatok még videóötleteket, és következő videóban azokat fogom megcsinálni.